Na, a kíváncsiság hajt. Én nyitom. Jéj. A dolgaimat. Egészségetekre. Egészségeni. Elszült ki. Annyit hatatlan. Úristen. Szedd ki. Gyerünk, ne szállj. Tépd el. Action. Nektek is. Actioni. Ó, igen. Jó, jó, jó. És a kazut készíts, Jani. A zenékre. Még hangot, jó? Adunk. Please welcome to the stage the creator of the Game Awards, Jeff Keighley. Remélem jó lesz így. Milyen kis megszeppen, nem? Jaj, hát olyan igen. aranyos. Ő mindig aranyos. Amúgy tényleg az. Hello, everybody. Welcome to Summer Game Fest. Hello, Jeff! Legkomolyabb Summer Game Fest! My name's Jeff. We are in person, Köszi, and check it today out. we've got a look at what's next in video games for you. We are live here in Los Angeles at YouTube Theater, and it feels so good to be in person with a live fan audience for the first time ever. Welcome, everybody. Igen, ugye azt tudjátok, hogy Los Angelesben miért vannak annyira feldobva, hogy ott lehetnek élőben. When I started Summer Game Fest back in 2020 from a spare bedroom, I never imagined it would grow into this. Today, the video game industry has come together to show you what's next. This is a cross-industry showcase, meaning no matter where you play games, I hope you'll discover a new game to put on your wish list. The landscape of video game events has certainly changed over the past few years, but one thing hasn't. There are a lot of great games in development, and our singular goal today is to get you excited about the future. In just a few minutes, we'll see the first extended gameplay of Mortal Kombat. Wow, igen, erről van szó. Ott lesz, ott lesz. És akkor már elégedett leszek. Ennyi. Hozzátesz, hogy ott a közönség. Reveal of Fortnite's next season. And yes, we do have a very special grand finale. Ó, és megkaptad te You're is. not gonna want to miss. I'll say right now. Oké, nagyon nagy lezárás lesz, Let's srácok. get right to the games and Final. gameplay. The first reveal is Final something lesz. you're not expecting, which makes it that much more exciting. Here we go. Ez mi a tökön, basszú? Ez gyors volt. De ez valami... A Prince of Persia. De várj egy kicsit. tűnt. Oké, azt értem. De nem azt mondták, hogy ezen még ülnek. Úgy volt, hogy All hope rests with us, the immortals, to rescue him and save the empire. Várj egy kicsit. But we weren't prepared for what was coming De ez ugye nem valami mobil game. Then again, they weren't prepared for me. hát, Na, mit mond? Én nem? Csak mondjátok azt, hogy nem egy mobil game. de, Én attól félek. hát ez az. Mobil game. Ne! Bár nem, nagyon részletes a háttér. Nem tudom. Úgy elég király egy a attack system. Ja, amúgy jól néz ki, meg minden, nem arra van szó. Én meg tudod, hogy szeretem a 2D-s platformereket. Ez nem lehet mobil grafikából, nem. Nem, amúgy tényleg elég basszó grafika. In these times of darkness, hope is the only Érdekes. thing that keeps us fighting. I will fulfill my destiny and save the kingdom. Nem. The Lost Crown. Annyi? Nem mobil game. Nem Yes! mobil game. Erről van szó. Nem mobil game. A mobil gémektől nem a quality miatt félünk, hanem egész egyszerűen a modelltől. Így van. Lost Crown is coming in January 2024. Tök jó. A brand new action adventure platformer in the iconic series with deep combat, some huge boss tök fights, bátor and of szerintem, course, tök jó. incredible Tök jó. platforming, puzzles and Figyelj, azért az animation, elmúlt bringing a években modern ilyen take gameből on the kaptunk nagyon legendary jókat. franchise. Csak a Hogyne. Dead Be able to Cells-re see gondolsz, more at és a többi. Ubisoft Forward, streaming on Monday as part of Summer Game Hétfőn Fest. lesz belőle All right, gameplay. let's move along to another iconic Király. video game franchise that just celebrated 30 years. That's right. 30 éves franchise? It's Nagy time IP. for Mortal Kombat 1. Azt hittem, hogy másodikra kerül. Nem szórakoznak sokat. A 11-től megőrültem.
It has Emlékszel arra? been 4 Igen. years since MK11, and ever since, Ed Boon and the team at NetherRealm have been hard at work on the most ambitious MK yet that reboots the series into a new era timeline. And it's coming this September. Everyone has been asking, what does it look like? Meg Who's milyen on az the új roster? rendszer? How do the new cameo fighters work? Well, now it is time for combat. No Látod, most spoilers. lecsecsed. This Meglátjuk a video karaktereket. is literally insane. Here is an Ez úgy fog kinézni, hogy extended beszarsz. look at the story, gameplay, and yes, of course, the fatalities of Mortal Kombat 1. Let's do it! I have had enough of you. Ez az, amire gondolsz, Nessai? Ez az, amire gondolsz, Jani? Na jó, Igen. faszomba! És in-game! Nagyon De fluid, baszki, Nagyon fluid, nagyon in-game. Worthy of joining us. Come, there are other champions I must gather. What do you want? Kibaszott menő a It's my környezet. family nem blade. tetszik, Sento's mine, and I won't give it up without a fight. Aha! Jézusom! Azt a rohadt élet. Figyeled a kamera mozgásokat! Okay, let's go back to one here. Who are you again? Lord Liu Kang, protector of Earthrealm, Hatáktál. god of fire. Ott van a cameo, látod? De így be tudod hívni a másik cameo karakter. Scorpion is rohadt jó. Úgy választod ki magadnak, mint a moveseteket eddig. Öcsém, hogy milyen fluid volt a kukány is, bazd meg. But you're inexperienced. Whatever experience I lack, I make up for in heart. Azt nézd meg! Az az MK1-es Sonya Blade volt. Ez meg az MK1-es Kano. Milyen kombós az, menjél már a faszomba! If your disease becomes known, you will be banished. I only want what's best for you. Or do you secretly covet my throne? Ugye itt mindenki máshogy lesz az, aki... Ó, de Nagyon jó, durva, hogy fűződnek egymásba a kombók. Kegyetlen. nagyon jó. Azt nézd meg! Hát ez epic. Azt nézd meg! De ez akkor ilyen fullos combat element lesz, mint az X-Ray? Hogy így Nem, bejön valami- hanem szerintem a méterből fogod tudni csinálni, de nem tudom. lehet. Mikor azt hiszed, hogy nem lehet fincsip az X-Ray. Csoki! Azt a rohadt! Nagyon kemény. Öcsém! Az original kinézés! klasszikus. A klasszik! Ó, na jó! Erről van szó! Kíváncsi vagyok. Gyönyörű! Kíváncsi vagyok ezekkel a karakter dizájnokkal. Ugyanakkor a bang, mint az előző kettő volt. Elképesztően I néz mean, that was ki. pretty good, right, guys? Iszonyat fluid. Nagyon durvák a kombók, az már most I'm látszik. sure you have many questions about what we just saw, and to tell you more, I am so honored to welcome to Summer Game No. Fest Ed one of our Boon. industry's greatest creators, a man who has been loyal to the same franchise and fan base for more than 3 decades. Please join me in welcoming to Summer Game Fest the creator of Mortal Kombat, Ed Boon! Gyönyörű!
Biztos mesél egy kicsit szerintem. Ő se lesz már fiatalabb. De még mindig They love you. All right. Well, Ed, first of all, thank you for that incredible world premiere. We got to see all the gameplay of MK1. Nagyon jól néz ki a game. Everyone just wants to know more about this because, first of all, this is it's MK1, right? It went from 11 to 1. So tell us about this. Is it a new timeline? Yeah. I don't know how many people have seen the ending of Mortal Kombat 11. Liu Kang basically was kind of graduated into a fire god, right? And he created a brand new universe. And this universe, this is why we're calling it Mortal Kombat 1, is because this is the beginning of a new timeline. A number of these characters you've seen before, but they're told in a completely different story. And igen, ezt próbáltam elmondani, hogy máshogy lesznek. and Scorpion are brothers now, and there's all these things that were rivalries before are now allies, and so mixing the whole thing up. So we're just kind of rebooting, and that's. De persze mindig minden ugyanoda köt ki. Én kíváncsi leszek, hogy miben térnek majd el. Hát, hogy majd jól összevesznek. The cinematics look incredible. I know the team has been working for 4 years on this, but the thing we got to talk about are these cameos, because we saw some pretty amazing stuff there. Tell us, how does that work? You obviously you have your sort of your main, character that you'll pick, and then I know you also have a separate kind of cameo menu, so you pick sort of a pair when you start the game. Normally in a fighting game, you'll see a roster, basically, where you select your character. After you do that, there's a second roster of characters, which are a whole new, completely different fighters that are the cameo fighters. These fighters actually. They will join the fight, but they, a lot of blank squares there. Yeah, so it's kind of like imagine yourself with Sub-Zero, but you have some of Jack's moves, and you can call him out. You can do it multiple times, as you saw in the gameplay. So you can basically combine these two characters. All the characters can be combined with all the cameo fighters, and that's where you see. That's where the player's kind of imagination comes in. Igen, de a két roster nem összemosható. Nem, külön cameo karakterek vannak, de azokat bárhogy lehet kombózni az eredetiekkel. You have your cameo. How do you summon them? Is it time-based? Like how often do they come in? It's not a tag team thing, right? Exactly. And you're basically summoning them. It's just one button push is basically summoning, but they have a variety, so you can go, push that button. Az R1-et tudod beimbálni. Kérdés, hogy kerül-e? And so the combination. Oh, I see. So you can bring them in a combo. Almost. Exactly. Nem. And so there's like a meter up on top, which is basic. That'll limit it, so you can't obviously fire them indefinitely, but you can call them pretty much whenever you want, and they have like in the middle of a combo they'll have a lot of basically a whole arsenal of their moves. Nem, azt mondja, hogy nem lehet megállás nélkül, de amúgy szinte bármikor. So time-based, they come out, and then obviously as you go through, there's some of them there, but is it a different set of characters? Nem, Van Damme egy Johnny Cage skin lesz. Yeah, some of the characters are going to be available as cameos as well as the main roster fighters. You can play Sub-Zero with Sub-Zero, right? You can same thing with Scorpion, but a lot of our cameo fighters are kind of like nods back to our first game. So you'll notice Sonya and Kano and Jax are in their kind of older costumes. And so there's a lot of that novelty. We have a lot of really surprise ones. I think you guys saw Goro. Yes, Goro popped in there. Yeah. So there's a lot of kind of really digging into the old Mortal Kombat games as far as getting, we really love the novelty of it. We really want the cameo characters to feel, kind of nod to the old games. Well, speaking of not the old games, let's talk. You confirmed, I think, or at least known that Jean-Claude Van Damme is actually going to be in this game as Johnny Cage, right? Is that true? Yes. Ugye eredetileg is Van Damme-ról volt mintázva a Johnny Cage karakter. Inspiration for Mortal Kombat, so he finally is now part of it? It's a huge first full circle moment. The first Mortal Kombat game, we originally wanted to be Van Damme, the video game, and that never really worked out. So I can't tell you how many times over the last 30 years we've tried to get him. We were this close, like 4 or 5 times. And so finally we got him, and he's doing the voices, too. Nice! So you're going to hear Jean-Claude, his voice doing Johnny Cage. I know the team has been working so hard in Chicago to build this through COVID. Nagy dolog, hogy lesz voice line is. So we don't have to wait long, right? That's right. This has been a very difficult secret to keep over the last 4 years. And so, but we're...
Állat lesz. We could not be more excited in terms of getting players' hands on it. And you know, throughout the summer, we're going to be showing a lot more content, a lot more characters. Biztos, hogy az előzőn is így csinálták, és nagyon jó volt. Biztos, hogy lesz béta. Biztos. Thank you so much for giving us the first look at MK1. As you said, this weekend people will be playing it, press and media, so we'll be seeing lots more coverage, lots more characters to reveal on the main roster and cameos. Ed Boon, thank you so much. First look at Mortal Kombat. Awesome. Nagyon király volt. Jó lesz, nagyon fasza volt ez a gameplay. Amazing. So megnézem vagy ötször ma szerintem. Next up, it's been a fun couple weeks for action RPG fans with the release of Diablo 4, which is truly fantastic. Another big and anticipated ARPG is Path of Exile 2 from Grinding Gear Games, who's faithfully been updating and patching the original. Gyorsan licitálnak. We haven't seen anything on the sequel in over 2 years, but that changes right now. Here is at a raw gameplay capture from Path of Exile 2, a sequel that pushes the engine and gameplay to a new level. Hát ez tényleg licitálás, baszki. Az. Ez kemény. Ez nagyon durva. Én megpróbálok farcelőni. Where are the gods? Hey you! What's going on? Szépnek szép amúgy. Nagyon sokat szép, fejlődött. Nagyon sokat fejlődött. Jól néz ki. Effektek is jól néznek ki amúgy nagyon. Meg a karakteranimációk, ha nézitek, ahogy igen, küldi a spelleket, tök jó. Nem visszalokkol folyton ugyanabban a move-ban, hanem összefolyik. Állat. Júli 28. Jó, jó, de legalább láttuk, hogy mit lépett előre grafikában. Abszolút. Ez is free lesz, ugye? Biztos vagyok benne, persze. Last year at Summer Game Fest. Well, the team at Capcom has an important update to share with you right now. Nagyon megy a hip-hop. I am the Advanced Artificial Intelligence, Leviathan. Welcome to Bikitoa Island. Mindenki Android. Ó, az Exoprimal-lel. Ugye az is ez is egy nem sokára megjelenő játék, az Exoprimal. Így van. Lesz egy ilyen crossover. Aha. Így van, igen, a T-Rexnél én is néztem, hogy Ryu from Street Fighter facing off against a dinosaur probably wasn't on your bingo card for today's show. That Street Fighter Cross Exoprimal collab will launch in the fall with the game coming out on July 14th. Nice. But guess what, guys? That may actually not be the craziest collaboration on the show today. Még egy collab. Collab? There's nothing more powerful than imagination. Ez Nicolas Cage. Ez Nicolas Cage, és ez a Dead by Daylight. Igen. Ó, igen. A legnagyobb király. Nice. Ez állat. Én nagyon bírom ezeket egyébként, hogy már itt tartunk. Ez rohadt menő dolog. I figured the easiest way to find out is probably to go right to the source. No, nem már, hogy elhívták. This man's bold creative choices have earned him an Academy Award and a few memes on the internet across more than 4 decades of incredible films. Please join me in welcoming to Summer Game Fest, Nicolas Cage! Hát ezt nem hiszem el. Nagyon a kedvedbe járnak eddig, Pisti. Imádom ezt a csávót mindig. Láttatok az új filmtrélert?
Thank you, everybody. Thank you. Oh, Thank you. mindig úgy jön be, mint Elvis, welcome to the bazzeg. video game world. Oh, wow, yeah. Thank you. I'm so happy to be invited to your very, very cool club, everybody. Finally, I mean, I gotta say, this is such a crazy, unexpected collaboration. I gotta understand, how did this come about? I mean, some people be like, oh, maybe he'll show up in Fortnite, maybe he'll be in a Hideo Kojima game, but Dead by Daylight, I mean, how does this happen? Well, it's a museum of horror, right? Yes. And when I make movies, one of my favorite genres is horror. And in this, and in that genre, there's a character, a murderous ghost named Sadako, who I think is amazing. And she made an appearance in this game, so that was good enough for me. Okay. Yeah, I mean, that's what's fun is you're playing one of the survivors in this game, and it's cool that, you know, it really is this museum of horror. Michael Myers, you said all these different characters all coming together. And you play yourself, or who do you play? So I play this heightened, exaggerated version of a film actor named Nick Cage. He's going to a location thinking he's making a movie, and instead he wakes up in the fog. And in the fog, he's surrounded by crows and serial killers, and it's rather amusing. And there's something about it that I think, as a survivor, is like a bonding experience. It's a bit like hide and go seek. You have your 3 other teammates who are survivors with you, and it's teamwork. You're working together to pull through, and I like that. And so that was a large reason for wanting to do it as well, that feeling of bonding with your friends. Hány olyan vendég van, akit meghívnak, és így látod, hogy oké, el tudja mondani, hogy mi I want you to van. know when you're playing the Nick Cage survivor, I even have when you're choosing your skins, I even say, always remember to dress to match your talent. I want you to know that you're with me, that we're one, that we're fused. And so it was important to me that everything I do, everything I say, from the scream to the grunt, down to the most minimal, exasperated expression of a sigh, whatever it is, it's my voice, so that we are fused. Tök menő. Nagyon. Tök jó ez a hozzáállás. This is so fun. This game, as you said, is such an awesome kind of, collaboration with so many different characters. For you, I mean, how did you find out about Dead by Daylight? Do you know much about the video game Somebody world? very important in my family is a Dead by Daylight enthusiast, and that really put the hook in. See, Dead by Daylight to me was an opportunity to branch out. I've never been invited into this space before. Yeah. I'm always looking for new adventures. So this to me was like, wow, I can make a whole new audience. Tényleg jó látni, hogy ennyire felkészült, meg hogy ennyire utána nézett. De nem egy kamu Figyelj, eleve az, hogy egy ilyen színész egy ilyen típusú játékhoz adja magát, hogy fölakasztják, fölnégyelik, stb. Ez nagyon ritka. Sinuses, allergies. What I noticed was that every move you make when you're doing this, when you're in the gaming space, it's timed down to the split second. It's a very immersive experience when you're acting out in this space, because every move, every grunt, every sigh you make has to be timed perfectly with the gamer's moves. So that was something that I learned from this, and I'm always looking to learn something. Well, we love having you in the video game world. We want to see Nick Cage in more games. Thank you. Thanks, guys. Nick, thank you so much. Hopefully the first of many. Nicolas Cage, great to see you, man. Awesome. There you go. Lock it in. Soha nem ment a kamerás készfogás. Senkinek. Now, for all of you who want to play Nick Cage in Dead by Daylight, the chapter officially comes out on July 25th on PC and console, but PC players can try it earlier by downloading the player test build on July 5th. And here's an exclusive first look at Nicolas Cage in Dead by Daylight. Na, meg is nézhetjük akkor. Mi van? Hát ez véletlen. Damn right I made it. Istenem. Poén. Anything goes here at Summer Game Fest. All right, thank you very much, Nick. Now, lately we've been seeing an incredible number of video game adaptations, but back in 2019, The Witcher on Netflix, inspired by the Witcher book series, showed the potential of well-done adaptations, and later this month, Season 3, Volume 1 arrives, and now it's time for the world premiere of the trailer, introduced by Henry Cavill and the cast.
Kis epic reklám. Vanishing of Ethan Carter, Painkiller Bulletstorm. Készítőitől. Húha. Na, akkor ez nem reklám. Az a Vanishing of Ethan Carter milyen régen volt. De jó is volt. De jó volt, na ez nagyon jó game volt. Ez nem az a Witchfire, ugye? Én is azt akartam mondani, hogy ezt már mintha láttuk volt a volna. Witchfire game. Az menő volt nagyon. Ez az. Ez az? Ah, igen. Az a világító bulletek. De menőn nézett ki amúgy. Amúgy most is menőn néz ki. Ah. Kicsit amúgy érződik a Painkiller rajta, bár nem olyan gyors. Itt például ezen. Pont azt akarod, olyan, mint egy lelassított Doom egyébként. Early Access szeptember 20. Na. Igen, lassabb, mint az arena shooterek. Igen, igen. Beszakad a ház oldalra, felszor a PlayStation VR 2-t. Ezt láttuk a PlayStation eventen, ez volt a Crossfire. Ja, igen, Crossfire VR faszom. Ja. Hát a sima Crossfire-nél csak jobb lehet. Nem nézett ki rosszul amúgy. De szerintetek az? Én azt hiszem, hogy talán. Megy a darab benne, csúnyán. Dinamikusnak néz ki. Let's go! És akkor multiplayer. Tehát nem csak single. Azaz, Sierra Squad. Sierra Squad, nem emlékeztem az alcímre. Hát akinek van VR headset, az annak biztos város. Ja, Steamre is jött, láttad? Biztosan, tudom, a Vive-ra is lesz akkor Vive-ra is, meg Oculusra is lesz a... Callisto Protocol, ez micsoda? Ja, ez csak egy reklám. Reklámok. Egy jó 240 Hz-es Samsung monitor valaki? Intézhetek. Ez a Revenant? Igen, Remnant 2. Revenant, bazd meg. Remnant. Ez láttunk már ebből. Jól nézett ki. Igen, mutatják már, a kasztokat is megmutatták már. Akkor dátum? Igen, az még talán nincs. Dátum kéne, nem? No turning back after this. You sure? Jól néz ez ki amúgy. Aki az elsőt szerette, nem volt az rossz egyáltalán. Na, nagyon, meg elvileg dinamikusan generált küldetések is lesznek ebbe, hogy kicsit eltérjen mindenkinél. Menőn néz ki egyébként. Sokkal szebb, mint az előző volt. Egész dinamikus. Mondjuk az egy is az volt. Aki játszott az egyel, azok nagyon-nagyon szerették. Én valamennyit játszottam belőle streamben, de nem vittem végig, sajnos. Lehet majd ezelőtt végig kéne vinni végre az első részt. Hát lehet. Meglátjuk. Valamint streamben úgy értem. Júli 25. Úristen, mi megy július végén amúgy? Minden július vége. Bassza meg! All right, we have much more Summer Game Fest to come, including a first look at the gameplay of Alan Wake 2, the world premiere of the new season of Fortnite, Call of Duty Season 4, and maybe a few more surprises for you. As we go through today's reveals, use the hashtag gaming on TikTok to react to the news. Legkomolyabb hashtag Live on TikTok, Twitch, YouTube, and other platforms. For those of you on Twitch, we also have a special Warframe Twitch drop, a free Steinax Warframe for watching more than 30 minutes of the show. Now, speaking of surprises, another legendary gaming hero is set to return later this year in a brand new game built from the ground up in a style that I think is going to get this fan base and longtime fans of video games very excited. Here's another Summer Game Fest global game announcement. New thrills with a classic feel. Huh. Wow. Na jó.
Ez fasza. De ez most... Ez a régi game, nem? Igen, most, hogy ez... Ez a régi game felújítva, nem? Ez egy remake. Vagy egy remake? Nem tudom. Az egy nagyon bátor vállalás ezt remake-elni. Ez tudja, hogy a régi game. Az kurva jó lenne amúgy. Aha. Csak nem tudom megállapítani. Csak vannak benne új pályák is lehet, ja. Az is lehet, hogy collection-ja, nem tudom. Az is lehet amúgy. Hát abban már volt egy pár. Nem, ez... Nem, ez így... Nem, ez új. Nem? Hát ezekkel az ability-kkel Hát így... biztos, hogy új. Meg így... Igen, igen. És akkor az egész full co. Igen. És 4 playert láttam. Sonic Superstars. Oké. New Thrills Classic Feels. Oké. Figyelj, ezt nagyon akartak már egy ilyen side Sonicot a rajongók. Majd ősszel érkezik. És még idén. How about that? A new standard for 2D classic Sonic that's bound to appeal to new and legacy fans alike. This past April, Honkai Star Rail launched, and as you're about to see, the game is bringing an exciting new character to space fantasy RPGs. However, we don't just have a new peak for current players, but also for those awaiting the game's release on PlayStation. Bocsánat, mi nem? I Jön. wish this universe had a few more things to do. Ott van. Don't you get bored running across the map every day? Nem bírja ki. Mission 1 accomplished. Ez Where's our az! next stop? I can't wait. Hagyjátok abba most! Hatalmas game! Legkomolyabb game! Ajajajajaj! From the boat! Istenem! The tournament's starting. A zene mindig toppos. Let me get warmed up. Strike first! Strike first, ugye? Na jó, őt ki kell nyitni, ezt a karaktert, ez nagyon erős amúgy, mondom, Jani neked. Igen, tényleg? Ki kell nyitni, ez jó ez a karakter. Huh. Never mind. I miscalculated. Can you let me have some fun this time? Time for a buzz. Igen, az egyébként lehetett tudni, hogy jön PS-re, csak még nem volt dátuma. Speed too slow. Q4. Jani, hogy érzed? Q4. Azonnal megy Ez a egy jó idő lesz All right, becsatlakozni. inspired by the Jó story lesz. of Pinocchio, Liza P is a Soulsborne-like game from the team at Na, NeoWiz, na, na. which is coming to Game Pass, PlayStation. Lies of PC P, this year. srácok. Well, if you're wondering És eddig exactly augusztus when, volt csak, we have nem? news to share with you on its release with this brand new trailer. Na Azt hiszem, nézzük. hogy augusztus volt megadva, Hát, de Ezt nem tudom, hogy volt nagyon sok dátum. mindenkinél a közönségből is nagyon város game. Igen. Ugye Full Souls-like és a Pinocchio sztori kipörgetve, Igen. kifordítva. Ez nagyon jól néz ki. Kicsit a DMC 5-ből a V karakter jut eszembe a főhősről. Mikor láttuk ezt a gémet először? 3 éve. Hello, we van a fan. De annyira jól néz ki, hogy Hangulatos Nagyon lesz, ez jó. biztos. Nagyon, nagyon.
Listen, pal. Nice landing, but let's not make it a habit. Szeptember 19. Igen. Az a baj, hogy édesanyámban még nem ültettek játékot szeptemberben. Még az hiányzik, igen. Ez kellett. És van demo már most. Demo That's right. most. A demo for Lies of P is now available across PlayStation, Xbox, and PC. Most Check demo. it out and Basszus, prepare for the meg kéne release on nézni. September 19th. Now it's time előző for és the mostani reveal of konzolra a is. visually stunning new game based on a classic manga with a story and world created by one of the most celebrated anime artists of all time. This is one of those games that I feel lucky we get to reveal for the first time here at Summer Game Fest. And I think you'll be pretty hyped once you see the gameplay, all built in Unreal Engine 5. Here we go. Na, Hát, hogy olyan franchise, amit ismersz. Jó, nem. A chat az hamarabb fogja kitalálni, mint ahogy elkezdték programozni a gémet. nagy skorpiók voltak benne. Már megvan, ugye? Már megvan, ugye? Már ordítják. Ordott a közönség. Bizony! Fura grafikája van amúgy. Ez ilyen borderlands-es. Ez mindig nehéz, hogy az animét azt hogy hozod át videójátékba 3D-be. Jó nagy bird van amúgy. Szerintem jól néz ki. Jól néz ki amúgy. Érdekes, az sajátos. Úgy látod, hogy új az engine, meg így a scale-en is látszik. Csak ez a cel shading. Azért imádom, mert ezek a dinószörnyek meg a robotok amúgy tökre hasonlítanak a Dragon Ballból is egy-két elemre. Szemben. Inuga! Majd fordítsál, Jani. Sandland, get ready to become an unlikely hero in an adventure where you don't need to be human to save humanity. That's coming from Bandai Namco, and we're excited to see more of it soon. Independent games are such an important part of the industry, and one thing that's very important to us at Summer Game Fest is supporting those creators as well. After the live show, stay tuned for Day of the Devs from iam8bit and Double Fine with some incredible indie game reveals. Now, one of the biggest independent publishers is Annapurna Interactive. And later this month, as part of Summer Game Fest, they'll be revealing a number of ambitious new projects. Let's see how many you can figure out in this little tease. Ó, és akkor ezt így a kisebb rendezvényeken fogják megmutatni őket? Gondolom. Mi a gyíkon van? Jön valami DLC a Strayhez? Vagy egy új Outer Wilds. Ja nem, ez csak szerintem... Na ezzel kell Hát ezek a korábbi ezek a korábbi játékok. évek, jó, oké. Igen, ezek voltak már. Igen, de ezek majd nagy sikerű játékok voltak. Mi volt az a cickány? Júni 29, Annapurna Show, jó! Annapurna. Lehet, hogy kombinálják az összes játékokat, és az űrbe lesz egy macska. Mi volt az a We're végén? stepping into the world of Throne and Liberty, a free-to-play PC and console MMORPG from NCSoft and Amazon Games with an always-changing environment, massive scale, PvPvE, and the ability to transform into creatures to battle across land, sea, and air. Here's a look at Throne and Liberty. Na lássuk, lesz a szám. Our guiding star has shattered. Amazon Games, kapaszkodj meg! Hát, erős és független lesz. Amíg csak kiadók, addig oké. An ancient evil searches for these lost fragments, destroying anything in their path. You must find them. Harness their power and put down this threat once and for all.
Igen, az a baj, ez is CG trailer. Igen, vártam. Na, ez egy nem. Kicsit, mintha... Nem. Ezek után szokott az következni, hogy ilyen 3 kilométerről nézel egy ekkora karakter. Igen. Ugye ezt nyomja, és így 5, 25, 14. Kicsit halkítasz nekem rajta? Persze. Így jobb? A zsír. Nem jól néz ez ki, csak viccezek. Ellopták a csodaszarvas. Hát ebből nem sokat láttunk. Egy pár pillanatra volt gameplay belőle. Figyelj, ambiciózus ez a trailer, de gameplayt kell mutatni. Igen. Ez a játékot 65 000 éve várjuk, nem? Igen. Vagy ez már van? Party Animals. Szeptember 20. Nyomni kell. Pilgrims, summer is coming, and with it, a lot of cool stuff will make its way to Dying Light to Stay Human. Get ready for darker, more dangerous nights and roaming volatiles. Gondoltam, hogy erről lesz szó, mert a Techland ott volt, mint partner. Rolling out with the next update in June. Then, right after that, we'll kick off an event season like you have never seen before. Trust me, for one of them you will want to get your butt barbed wired. Very soon, you will get the deadliest summers to date. Ennyi? Nem is. Mi történik, Jani? Fogalmas is. Megőrül! Ez a stream? Tudom, ja, nem mi a volt? streamben volt valami. Azt a mindenségit. Crash lecrashelte a streamet. Ja. Mit akartam nyomni? Igen, szóval Dying Lightban furcsa, ez csak egy ilyen bejelentés volt, de nem DLC-t mondott, csak egy ilyen... Csak hát ilyen, jön egy update júniusban, és majd utána valami. Amihez kötözt fel a segged gyakorlatilag. Samsung Gaming Hub, Nessai. Ott van. Ezt a pénzt nálam is el lehetett volna költeni, de... Nekem oké. Ja, ez az izét reklámozó, hogy a tévé megy a Game Pass, nem? Igen. Aha. Hogy nem kell hozzá Xbox ez vagy bármi. Ez mindig menő. Menő? Tök menő. Welcome back to Summer Game Fest. Isn't that great? By the way, Crash Team Rumble is going to feature playable Ripperoo and Engine, Neo Cortex's right-hand guy in Season 1. Now, it's time to change the topic and descend into madness. No. Joining me is a guy who was last on stage at the Game Awards 2021 to announce Alan Wake 2. He's come all the way from Finland. Please welcome from Remedy, Sam Lake. Ki más? Ki más, mint Sam Lake? Okay. Mr. Max Payne. Ez mindig olyan jó látni amúgy. See you. Looking dapper as always. Thank you. Thank you. Well, we are so excited because when you announced Alan Wake 2 at the Game Awards, you said 2023. We are in 2023. It's coming this October, and we are so excited about this, Sam. I know it's been a long time coming for fans and for you. 13 years since the first Alan Wake. So tell us a bit about what can we expect in the sequel. Nagyon érdekes lesz ez a koncept amúgy. Alan Wake 2 is Remedy's first survival horror game. We have 2 playable characters. It's a 50-50 split between them. They are on their own separate terrifying journeys through 2 different worlds, and yet it's all connected. And the player gets to switch between them at given points in the story as they choose. Yeah, we saw, obviously, at the PlayStation event, you revealed Saga, the second character. Tell us a bit about her. She's in Bright Falls, and she's sort of living a narrative that Alan has written. Is that right? Well, that's a good question to ask going into this. So, yes, we have Alan Wake, our title character, of course, trying to escape from the nightmare dimension of the dark place. And then we have Saga, our new hero, FBI agent, coming to the Pacific Northwest small town of Bright Falls, together with her partner, Alex Casey.
Az ő, ugye ezt and they're somehow linked in some way, right? They are coming to investigate a series of ritualistic murders. Okay. And very quickly, the investigation turns into a nightmare when they discover pages of a horror story. Maybe written by a certain missing writer. By the initials AAW. And this horror story starts to come true. Okay. Amit Alan Wake ír, az a valóságá válik, de ő a rémálom rámban maragadt. És ugye a csajjal abban a sztoriban fogunk valószínűleg játszani, amit megírt. Alan írt. Igen. Alan meg ott marad. De az érdekes, hogy fele-fele lesz a játékarány a két karakter között. Yeah, we go into the experience playing as Saga. And it's a sequel, but it's also a standalone experience. We are not expecting everybody to do homework if they have not played the original game. This can be enjoyed as is. Saga doesn't know anything about the lore, about the supernatural in this world. She will be going in very quickly. She has to learn to survive. És akkor azért vele kezdünk, mert hogy ő is megtanulja még, hogy igen, ő is with her. Indokolt a tutoriál az elején. elején. We open up the experience so that you can hop to play Alan Wake in the dark place as he's trying to find his way out, and you can keep on playing as Saga in the Pacific Northwest as the investigation goes on. And you are free to switch between them. There are a lot of connection points in many surprising ways, but there is no right way to play through this. You can choose. You can go on as Alan all the way close to the end, or as Saga, or you can keep hopping between these two sides of it. Well, you're always so good at kind of szóval bármikor lehet váltani a karakterek között. Nem, azt mondta, hogy végigjátszott egyel is. De durva. De ez tök kemény, mert akkor... I'm sure throughout the experience. Mert akkor ez tulajdonképpen két I know you brought with you végigjátszás is lehet. some gameplay of Saga's adventure. We're just going to see a raw segment of the game, right? Yeah, raw gameplay for the first time ever. This is early on from the experience. They're hyped, Sam. They're ready for it. Az elejét fogjuk látni. Ez így nagyon ambiciózusnak hangzik, úgyhogy kíváncsi vagyok. Supernatural forces of darkness have brought the murder victim, in this case, back to life as a monster. And Saga is outside Bright Falls at Cauldron Lake, trying to find him and stop him. Okay, with that, let's take a look játék at eleje, raw, unedited és egy gameplay ügyben from Alan Wake az egyik 2. áldozatot hozzák vissza, mint egy szörnyeteg, és úgy vadászik majd rá. Saga. Ezt láttuk, hogy nem fog rosszul kinézni. Nem, ez egy kicsit korábbi buildből van, de igen, jól néz ki. Srácok, a stream ugye olyan, amilyen 1080p stream van, ahogy a game a Summer Game Fest tolja, de biztos, hogy fent lesz a nyers gameplay kicsit később YouTube-on. Sounds like somebody's home. Milyen jó az esőhang is. Aha, ugye? Nagyon jó. De már eleve a csörömpölés is nagyon... Hang, brutális hang. Wow, úgy tényleg nagyon jól megcsinálták. Nézzük, mi lesz, ahogy bemegy. Ha bemegy. Én beszart. Baszki! Egy picit én is. Oké! Ilyen a Rudolf. Milyen durván tényleg mozog az egész hóriés. Itt is a fényel kell operálni, aki nem emlékszik rá. Szépek az animációk, bocsánat. Meg hogy jön le a... Figyelted, hogy kitartja a lámpát, tud csípőből tüzelni, meg tud célozni is. Ez tök menő, jól tetszett. Az animációk nagyon jók.
Hát meg szétszakadt a ruha rajta, nem? Tehát, hogy... Igen. Meg nagyon jó volt látni az első játékból, tudod, az animációját annak, hogy rávilágítasz, és hogy mennyivel jobb így, hogy rendesen le van animálva. Igen. Meg azt, hogy tudod, látszik, hogy ellen egy író, ez a csaj meg egy FBI agent, látszik a reloadon, tudod, hogy ilyen kis ilyen taktikai, meg minden, ez nagyon menő. Hopp, ott volt egy új fegyver. Volt egy shotty. A vettébb. The text on the heart is clearer now. Rátetováltak a szívre. Aha. I knew it would be here. I saw it in a dream. Ez nagyon elbaszott sztori lesz. I'm glad you're on this case with me, Anderson. Ez cinematic footage, de olyan, ami engine rendőr. It's for us. Hát talán ez volt a korábbi trailer. Igen, és ezt a sequence mutatták. There's something I'm forgetting. Something important. Something's not right. Október 17, előtte játszik újra az elsőt. Ezt nagyon várjuk. Nagyon jó lesz, nagyon várom. A long time coming, but Alan Wake 2 looks incredible. Thank you to Sam and Remedy Jól néz ki, nagyon kíváncsi ezek, most nem a izét akarom köpködni. Now let's get a first look at the co-op campaign of Warhammer Space Marine 2 from Saber and Focus. Na. Hallottátok? Ez neked szól. Co-op kampány. Two planets, Avarax and Kadaku. I'll be straight with you, Titus. I have my reservations about your reinstatement. There could be questions. Will that be a problem? No, Captain. Ez akkora dara. My pledge is eternal service. Xenos inbound! Eviscerate this. Hogy néz ki, bazd meg? Nemrég játszottuk az első részt, srácok. Hát nem ugyanaz. Nem! Come forth and be slaughtered. Up to 3 player co-op, na jó! Állati! Azt nézd meg! És bassz meg, kibaszod! Télen jön. Az még lehet jövő év. Mi az a szobor, Pisti, hozzá kell? Láttad azt? Én már ezt láttam, ezt a pre-order szabrat, de... Ó, Istenem, de jó lesz ez. Azt a rohadt. Annyira nagyon szerettem az első részét is, szerintem a legjobb Warhammer game. Jó, a Total War-rakon kívül. Jó, de az más teljesen, igen. Ez meg a Reigns. Nem tudom. De nagyon jól néz ki a Space Marine. Nagyon jól. Már szerintem volt valahol ez a játék, vagy valahonnan ismerős nekem. De a grafika az egyre népszerűbb amúgy. Igen, itt te vagy a király. Igen. Ajaj. Azaz. Yes, your gaze. Snowfall. De hogy ez egy új game, ez egy új game, de volt ebből, tehát volt Yes, Your Grace, igen. És ez pedig az új. Azért mondom, hogy ismerős volt ez. Now it is time for another global game announcement, and this one comes from the minds of Saber Interactive, Focus Entertainment, and yes, horror master John Carpenter. It's a brand new world, a brand new story, and looks like a heck of a lot of fun. Check this John Carpenter és a Saber Interactive. John Carpenter. Na ez. We gotta be ready. Mi az a zene? Nobody passes it this time.
Valamit elbasztak. Valami felcsapódott. My mark. 5, 4. Ez valami kóp, igen. Bon Jovi. Toxic Commando! Old school cucc! Old school cucc, nagyon jó! Már csak a címe miatt is kell! Ez viccesnek néz ki. Jani, kazuzni kéne, sok lesz ebből a zenéből. Nem baj. Az a baj, kurva ez a szám. Ja. Ez a szám, nem akarom szétkazuzni. Toxic, John Carpenter. Állat! Hát ezt tudod így gondolom, hogy a tipik co-op zombi. Igen, valószínűleg. Közül egy új, de tetszik. More unexpected collaboration. John Carpenter. De Carpenter mit csinált? Toxic Commando. Ő találtak egy Toxic Commando. A nevét. Azt nem tudom, tudjátok, hogy az öreg, az nagyon játszik, de nagyon. Full 1.0 release of Baldur's Gate 3. And today, a new member is joining the cast. We're about to see the reveal of Lord Enver Gortash, the commander of a mechanical army of Steel Watchers. He's a second antagonist and is voiced by a familiar name. A mesterek. A CRPG Master. A Master. Enver Gortash, swearest thou by Balduran's blade to defend the citizens of Baldur's Gate from enemies within and without? You are soon to witness the people of Baldur's Gate granting me complete power over them. Ezt a mechanikus hadsereget követi. Ez A az. new age is upon us. Ez egy új gonosz. Gods have mercy on those who would stand in our way. A mad dog understands the yank of the leash on the hand of its master, but it cannot be an equal. You can be my equal. There's an old wisdom. A brittle alliance can never be mended. They can only break. I want to lead this city to glory. Brutális mennyiségű content lesz ez a játék. Igen. Friends, allies, to my side. Let us usher in a new dawn. This city is mine. Mit kell még promózni a Baldur's Gate 3-at? Mit? Még nem jelent meg. Az a baj, hogy Larian se normális. Tehát a Baldur's Gate-nek, ha kírják a címét, akkor is ott vannak a Baldur's Gate rajongók, akik játszanak vele. Yeah. It isn't you I answer to, Gortash. Nice. Az a baj, én nem, tehát ezzel hogy kapsz új playert? Nem! Ez Baldur's Gate. Baldur's Gate 3 De fönn kell is on tartani a track, Sven hype-ot. tells me still for the end of August, and we can't wait to check that out. All right, this fall, Marvel Games and Insomniac are set to bring Spider-Man 2 exclusively to PlayStation 5. Sounds like you guys are a little hyped, so to tell us more is Brian Intihar, game director at Insomniac. Brian, thanks for coming by. I know you guys are deep in development. First of all, looks like we have some fancy art behind us. Is this the box? This is the box art. This is, you know, this is it. Here it is. I mean, it has 2 on the box for a reason, because this game features 2 Spider-Men, so we're really excited about it. Absolutely. Peter and Miles, we're so excited about this experience that you guys are doing with these sort of 2 characters. We saw some great gameplay at the PlayStation Showcase, but I want to talk about the 2 villains, I think, in the game. There may be more. There are more. There are more out there, I 2 promise. main ones, but we have some new art to show of, we obviously, Craven, we got the reveal at the PlayStation event. So tell us a bit about him and how he So factors in. Craven's very different from any character we've done. He's not, you know, he's not powered by magic or, you know, tech. He's just Igen, ez a szabadító in the world, and he's coming to New York for his greatest hunt. Ott van már Peter kezén a szimbióta egyébként. Marvel characters that live in New York City. So Peter, Miles, and others, he's on the hunt. And others, ... Yes. Hát az látszott Venom a also, trailerben, obviously, hogy kiket célzott meg. Symbiote is a part of this whole story, as we saw in the gameplay. Oh, there you go.
Good reaction to the art. I'm glad you're happy. I don't know how much you're going to tell us about Venom. Is this, can you tell, is this an Osborn Venom? Can you tell us what's the origin of Eddie Brock Venom? Or? It is not Eddie Brock. Okay. It is not Eddie Brock. Our goal was to tell an original story, something you haven't seen Ahogy az elsőben in the is comics, the movies. tették. Yeah, obviously, we love Venom for a reason. Yeah. All those things you love about the character are going to be there, but how the story plays out, who is Venom, you have to play the game. És ki lesz ennyire kigyúrva? Nem árulj el. Okay. There's a bit of a Nem tease. Eddie Now, Brock Venom. Obviously, the symbiote is a big part azt of már the mondták az gameplay, első and gameben one of the is, things hogy we az were all Insomniac struck with the Marvel footage that you showed at the Spider-Man PlayStation Showcase az was, külön universe. how that is going to really impact the gameplay when you're playing as, Peter. So tell us a bit about that and how, the gameplay is going to be dramatically different. Yeah, I mean, I think you saw it in just the raw power, Igen, az the egyben strength, volt even the utalás rá, transformation of hogy ki lesz Venom. Peter's moves. Igen, lehet, hogy azzal a vonallal mennek. De akkor meg nem értem az izmot a konceptártat. Nagy lesz és kész. Bár nem tudjuk, hogy néz ki. Venom nagy, kész. Az ember nem kell nagy legyen. Ez annyira jól néz ki, amikor ebben a ruhában fájtol. Interesting, so how it affects him as well. Yeah, I mean, you saw some of that, and there's much more of that journey when you play the game. And I know the journey is also more expansive. You've got Queens, Brooklyn, so even more of. De azt akkor láthatjuk a sztoriban, hogy ugye akkor ugye a szimbiótát megkapja Peter, aztán utána lerohad róla és rámegy majd a... Hát vagy fordítva. Really awesome. Hugely ambitious game you guys have been Mert ugye building láttuk már a over the past few szimbiótát. years. We saw at the PlayStation event, it said at the end, fall 2023, and I think, we're like getting close to that. Are you guys feeling confident that you're going to make it this fall? Jeff, I know you like exclusives. Yes. And I can promise you we are very confident what we're going to tell you right now. Oh. Yeah. Okay. Yeah. Let's take a look. Egy trailerrel. És azt mondta, hogy biztos, hogy kijön akkor. Oh! Yes! Nailing it. October 20th, Spider-Man 2, exclusively for PlayStation 5. Pisti, véged Awesome. lesz. Well, Brian, thanks so much for stopping by. I know you got a lot of work to do. Wrapping up the game, but we'll check it out in October. Thanks, Brian. Mi vagyunk a novemberrel ezeknek, de most komolyan! We got our date. All right. Október 20. Now let's take a look at Power, Most a igazad van. multiplayer open-world survival crafting game where you can befriend and collect mysterious creatures called POW, who can also fight. In other words, kind of like Pokemon with guns. And then we're going to look at the Land of the Morning Light, a new expansion to Black Desert Online, which recreates the mythical folktales from Korea's Joseon Dynasty. And először mondtak dátumot, és azt mondta a Game Director, hogy kész lesz addigra. Kéflef. Lesz, most pedig hozzád szóltak, ha jól hallottam. Ez a Power. De ez volt már valahol, ez is, nem? Nem érdekel. Nem tudom. Annyi ilyen játék van lesz, de van kóp, nyomom veled. Az úristen, mi van ez a Ez kokainos az, Pikachu? na ez már valami! Ez tényleg olyan, mint a Pokémon. Ja, persze, bazd meg! De lehet lőni, bazd meg! Van benne fegyver, de olyan, mint a Pokémon. Az a minigános fasír diétás Pikachu. Na ez a Pokémon 2! Igen, ez már volt valahol egy éve vagy 2 éve. Pisses Pokémon? Nem, ez a kokszos Pokémon. Hát inkább. Nintendo irodába ülnek. Perelek, már perelek. Perelek. Biztos is amúgy. Ez meg a Black Desert. Ezek ilyen kisebb gémek most, vagy DLC-k. Emlékszel még azokra az időkre, Száj, amikor csíkre húztuk a szemünket és mosolyogtunk? Most már nem tehetjük meg, mert van Reddit. Igen. Még mindig nagyon jó a Black Desertnek a harcrendszere, az MMO-k közül kiemelkedő egyébként. Azért egész jól állja a sarat, amint a maga a játék. Aha. Én úgy tudom, hogy viszonylag, nem azt mondom, hogy gigantikus, de a
player base úgy stabil, nem? Stabil. Nem tudom, hogy hányan vagytok playerek, de úgy tudom, hogy nem gigantikus a Black Desert Online player base, de vannak. What hobbits and elves know. It is time we told it ourselves. Ez az a Return to Moria. Ja, ez az a Survival cucc, igen. Lord of the Rings Return to Moria, vagy mi is volt a címe? Valami ilyesmi. Ez kóp cucc volt, ez is az a címe. Nem emlékszem pontosan, valami ilyesmi. Túl mohón és túl mélyre. Return to Moria. Itt valószínűleg Early Access Date lesz. Azt hittem a Gollam készítőnek a következő játék ez. Egy kicsit úgy néz ki. Ilyen kicsit clunky-nak néz ki a dolog, de... Nem írták, annyi, hogy ősszel jön. Return to Moria. Nem tudom, srácok, van már Samsung monitorotok? Esetleg 0,03 millisekundumban? Amúgy fura, de nincs. Amúgy neked volt? Volt. De már nincs. Tudom. Megszabadultam tőle. Abba a pillanatban a Gaming Hub ott pörög. Nagyon elkapták. All right, now we're going to look at an exciting new mobile game from a legendary franchise. Na most, Jani. Na, legendary franchise, várjál. Ott csörög is a te... Nem, már megint. Még kell ezt bántani. Final Fantasy 7. Szegény Sephiroth már. Már túl sokszor visítottunk. Úristen. De ez nem port, ugye? Nem, ez valami gacha game lesz, vagy nem tudom, ilyen... Valamivel pénzt is kell keresni. Na jó, igen. Jó, amúgy lehetne jó. De miért lenne rossz? Mobil game, mondom. A mobil gémekkel, én mondtam sokszor, nem azért, nekem nem azzal van a bajom, nem a mobil gémekkel. Ja, hát de jó, de mémeljük eleve. Hanem mémeljük az üzleti modellel mögött. Tehát vannak jó mobil gémek, csak az a baj, a legtöbb úgy jön ki, hogy az üzleti modellje az, hogy fizess, de geci! Uja! De nem is így néz ki, kamu! Hát te Jani, de úgy azt képzeled, hogy így néz ki, jó, ez igaz. Ever Crisis. Ez az. Az. Ez a taps, ez nem annyira erőteljes. Azt mondja, closed beta lesz. Pre-registration for Final Fantasy VII Ever Crisis has just started, and users will have the chance to participate in upcoming closed beta ment akkor, hát hiába volt rányomtatva, hogy Final Fantasy 7. Na, egy Rebirth-öt mutass el Today during Summer Game Fest, DoorDash has your back. You get a free burrito when you order from Taco Bell using the code GameFest. Plus get the chance to win a Final Fantasy 16 prize pack. DoorDash, stay in your game. Ott kint, és rendelsz kint. Now here's a look at the game we debuted last year at TBA. Vanishers, Ghosts of New Eden, the story of two ghost hunters in the haunted wilds of North America. Two ghost hunters in the haunted wilds of North America? Neki is van Jani ilyen sípja. Ezt is láttuk. Ezt is láttuk. Igen? Igen. Ja, ez a Dontnodnak az a szellemes a... Igen. A csaja szellem, aha. Igen, a csaja szellem, igen. Ez pontosan a Dontnod game. Ott ti is emlékeztek rá. Igen, Game of Warzone volt. We bring closure to those who don't. I want us back, Red. I want revenge on what killed me. I want to live. As the man says, we face a choice, simple and awful. Nyilván a döntéseket nem lehetett kihagyni. Death to the dead.
Érdekesnek tűnik amúgy. Meg amúgy jól néz ki. Úgy terepez nekik. Abszolút. Mert tovább kell lépni. Hogyne? Come out, wherever you are. Come on, show yourself. Red. Every bloody time. Dátum? Majdnem. Még idén. Hát lehet minden ott lesz. Winter, Randolph, Christmas, kurva anyád. Ezeket elég szokták áttolni jövő év elejére. 今回の指令はあなた好みの単純な力仕事です。ある人物を警護していただきます。Ez bizony nem頼みましたよ。コードネーム。コードネーム。Joryu. Erről van szó. 大丈夫か。 A Yakuza örök. お待たせしてしまって。トラブル発生。車はまだか。到着まで3分。何があった？ Az egyik legjobb franchise a világon, bassz meg. Hát ebbe is lehet végtelen időt ölni. これから起きることは全部お前らの選んだ結果だ。Ez a system, ez tudod, továbbra is játszva. Elképesztően zsír. Jól néz ki amúgy. お前の名は俺に名はない。És akkor Like a Dragon néven. November 9. Szúrapomon. Nem tudom, hogy lesz rá időm, de elképesztő. Good morning, Stanley. It is 7:32 a.m. I hope you have a productive day. Hanyadik Yakuza game? Change username to just Stan. Adjusting morning wake up. Good morning, just Stan. Base to capsule 12. Come in. You there, Stan? Green across the board. Looks like we're good. Volt régen egy ilyen tengeralattjárós játék, emlékszel rá? Arra a horror game-re gondolsz? Vagy nem, sokkal régebben. Az Abzura, ami ilyen úszós? Nem, sokkal régebben. Nagyon régen. Tudod, az Abzu is az, meg ott az Iron Lungra gondoltál, nem? Nem, én arra gondoltam, hogy volt egy ilyen játéknak egy minimális teasere, ahol semmit nem láttunk belőle, és hogy ez az-e. Nem az Aquanox. Subnautica, nem. Nagyon régi tengeralattjárós játékra gondoljatok. Nem tudom. Nem Aquanox. Ja nem, itt ki lehet jönni. Nem, igen, azt hittem, hogy a Somára gondolsz, de nem. Ez a Quantic játék? Under the Waves. Augusztus 29. Ez érdekesnek hangzik, ez tetszik. Srácok, idén leszek 35 éves, a nagyon régi, az nem 4 évvel ezelőtt volt, bassz meg a kurva Under the élet. Waves, and today, incidentally, is World Ocean Day. Fun fact. All right, next, Call of Duty. Well, there's a new Call of Duty coming this fall, along with Warzone Mobile. Today we're going to give you the first ever look at Season 4 of Modern Warfare 2 Warzone launching next week. És mint hogyha úgy emlékeztem volna, hogy a Quantic stúdiói alá tartozik, de akkor... Na, új map. Foci? Foci stadion. Check it out. Warzone új map. Season 4. Úgy nézem, hogy a hip-hop azért átvette a vezetést a játék trailer zenék műfajában. Vondel, az a neve? Subculture 1997. Majdnem a Soma. Nem az. Majdnem ugyanaz. Subculture 97. Aha, ennek a Quantic Dream a kiadója. Jól emlékeztem akkor erre az Under the Waves-re. Ez ilyen nagyon picit volt tízelve, még annak idején.
Igen, igen. De jön a Season 4. Hát na, június 14-e. Hát az mennyi, 6 nap? Aha, jövő héten. Narrative Season Adventure 4 game. next week. Today is a big day for video games, but also a huge day for Porsche, the iconic És csak German mondom, magyar automaker felirattal jön az előző 75 years játék. old today. And to celebrate their contributions in the Aha, automotive gaming kvantikos. space, Ja, ja. we've all raced a 911 in some point at a game. Xbox has teamed up with Porsche for a limited edition run of 75 consoles inspired by 6 famous Porsche race cars. And I'm thrilled to debut the first design here today inspired by the Porsche 963 that's racing this weekend at the 100th running of the 24 Hours of Le Mans. Let's take a look. És a konzol ilyen Porsche dizájnos lesz. 2 kérek. Jó kis Martin is Mobil 1-es szponzorált autók. Klasszik design. De na jól néz ki. Jól néz ki, basszus. Ott lesznek a következő dizájnok, majd mondták, hogy 6 vagy 7 lesz. Aha. And here it is. The Porsche Xbox Series X. These custom consoles are not for sale. Nekem már, you nekem can bejön. enter for a chance to win one right Nem now lehet ilyet at venni. PorscheXboxSweepstakes.com. És 75 Stay darab tuned van. for the Porsche and Ebből a Xbox dizájnból. social channels for additional opportunities to get your hands on these 75 féle special dizájn van. consoles. All right, next. Wow. Phoenix Labs are building the next great entry in the cozy farm sim genre. Na, Well, végre it's a game farmos inspired by játék. classics like Animal Crossing and Stardew Valley. Previously announced for Nintendo Switch, there's now some exciting news for PC players too. Let's take a look at Fate Farm. 75 fél év mondom. Dear friend, life in Azoria's been treating me well. Ahogy nem tudod. Ennyi szemem nincs. Days pass so Oda néz. quickly. Before I know it, they turn into seasons. Jani, te azért nyomogatod ezeket, nem? Persze. It's been a Azért breath mondom, of fresh air. Hogyne. Ez kicsit ilyen Stardew Valley is nekem. I think we found a way to get cozy and Ez settle in. menő. Hát ilyen Animal Crossing, Stardew. But there's something more I've been itching to explore. De itt lehet lepkeszárnyad, Jani. Realms where magic comes to meet us. És varázsolni is As lehet long benne. as we're prepared, we can face anything. Na, egy kis kombat is van. Nyomkodod a négyzet. Zsaranyosan úgy. Ah, There's so much yet to discover. Are you ready? Szeptember 8, Switch és PC. ah. Hogy üvölt mindenki? Legyetek ilyenek, egy cuki game. Promised Jó ez. variety. There it is. Fate Farm and Mortal Fate Kombat Farm. in the same show. Only at Summer Game Fest. Now, please welcome Ben Brode, Chief Development Officer aki a and szerelmem enthusiast jön. at Second Azt hiszem. Dinner, the developers behind the popular collectible card game Marvel Marvel Snap. Snap. What's up, Ben? Man, you guys have been on fire. Last time I saw you was at the Game Nagyon Awards when you szeretem az won öreg Ben Best bácsit. Mobile Game. Seems like you've been very busy. Ő We're jó excited fej. about the Spider-Verse content you've been doing. Lots going on over there, right? Yeah, it's been exciting. We've been doing a bunch of new features, some of the wildest cards we've ever made, and Pontosan. some new game modes. Yeah. Pont az a stílus, hogy Is egy that pankrátor segue, bejön, Ben? úgy megbaszom anyád. De hülye vagy, ő reppeket csinált a Hearthstone-hoz a YouTube-ra. Biggest update ever. We have a new game mode coming next week. It's Conquest mode. It's a great way to get a super competitive experience and some exciting new rewards. But you don't have to wait till next week. If you haven't tried Marvel Snap, go download it right now on your mobile device or early access on Steam. All right, Ben. I Én love the kezeskedem enthusiasm. érte. Steamen is van early access. Igen, de volt Made már for eddig is YouTube. beta. All right, well, we heard you brought something fun Szaremulált. with you for Nem, De ezt te jó. mondtad nekem, vagy te mobilon Yeah. játszottad? Mobilon játszom. Mobilon játszottak, az a Volt, de I nem am jó incredible Steamen at card amúgy. games, Szara so I UI. often win. But some people, and maybe you've had this experience, Jeff, some people lose. Yeah. And I like to think it's because they suck. No offense, Jeff. But sometimes it's because they might just be a little bit unlucky. Cue the tape. Vágjatok el! Ki rendezi ezt a műsort? Az elején meg olyan gyorsan I vágtak don't have rá. an ideal hand of cards here, but that's fine. I'll see what I draw in future turns.
Anyway, let's reveal the first location. Labuntus 1. Each player destroys their deck. Okay, I guess I will work with what I have. I'll play Medusa on location number 2. She gets +2 power. Let's see the next location. Clover Dangerfield has a 25% chance of destroying your cow. Okay, well, I mean, 25% isn't that bad. And it's gone. Okay, well, I have some powerful cards. Aki játszik Marvel Snap-el, az átérzi ezt a videót. The Big Barn. Players cannot play 4, 5, or 6 cost cows. You gotta be kidding me. Also, if you don't play a card this turn, you have 0 friends. Kibaszott trollok, bazd meg. Én imádom ezt a gémet, amúgy én nyomom minden nap. Hát azért nagyon szereted. Still to come, we're going to look at Immortals of Avium from EA Originals and Ascendant and the world premiere first look at Chapter 4, Season 3 of Fortnite Wilds. Now, if you're looking for the smartest way to level up your gaming this summer, compare top credit cards side by side with NerdWallet and start maximizing your cash back. Én sértőnek érzem, hogy létezik ilyen cég. Now, here's a look at King Arthur Legends Rise, a new cross-platform UE5 game for mobile and PC, a Fantasy Squad RPG adventure that is available to pre-register today. Még egy fantasy game. Igen, azt akartam, hogy tök érdekes, hogy egyre több ilyen játék van, ami mobil is, meg PC is, hogy... És tudod, hogy nem így néz ki. Bár még azt, hogy Unreal Engine 5, de hát biztos, hogy nem. Mondjuk nem tudom azt, hogy scale-elik rá mobilra. Jó. Ott az Arthur király kardja, oda néz. Fight with honor. Nem tudom, törgetem fel, tavaly a sci-fi játékok világa volt, most a fantasy játékok. Igen. Hihetetlen. Aha. Na ez már gameplay. Hát ez a turn-based fantasy RPG. Nagyon pörög most ez az Arthur király franchise amúgy. Ja, azért most már több játék jött ebből a... Tudtuk, hogy a középső szekció ilyen lesz, mindig ilyen szokott Persze. lenni. Vagy középső, ez igazából már nem középső. Do you remember the fall? The gloom descended on ez már más, ez a Wayfinders, ez ilyen MMO cucc. Ebből voltak preview-k újságíróknak, aki játszott vele, azt mondta, hogy jó, tehát hogy ilyen közös dungeonözés van benne. Igen, ilyen hero-based MMO, pontosan. Battle Chasers, azok csinálták? Meg a Darksider Genesis-esek. Azt szerettem. Igen, azért. Become a founder. De nyáron Early Access van, addig oké. Na ott az új Forti Season. Végre. Amúgy ez rohadt jól néz ki ez a game. Amit ezek művel... Mióta jött az Unreal Engine 5 Nem. Nem? Igen, az Unreal Engine 5-tel azért elég komolyan néz ki. De, egyszer... Amikor együtt játszottunk, az nem. Én nem próbáltam. Azt tudtuk. Mocskos komolyan néz ki az új engine-en. Nagyon durva. Igen, ez amit az Unreal Editorral behoztak. Steve, seriously, you don't stand a chance. 4X? Ne szállj. Gyurmázd meg magad. Endless Space 3. Endless Space játékokat éltem. Nem. Stellaris spin-off. Good morning, Scavenger. Nagyon pörgünk. Surroundings to retrieve and recycle anything that could be of value to Scavex. Mi történik? A Stellaris spin-off érdekes lehet. Igen. A Forex azért egy eléggé ilyen niche műfaj. Ja. Space Trash Scavenger. Captain's log. Paradox játék. 43152.4. Star Trek. Our fleet is cautiously entering hostile Star Trek, de azt hiszem, hogy az Enterprise. And the crew is standing by in case they want contact.
Na, hiányoltad a szívit, Jani, tessék. Igen, most egy egész blokk. Star Trek-es Grand Strategy, azért az... Borkocka? Az lesz az. Aztán. Star Trek Infinite. Június 16. Mondom, ez egy Grand Strategy. It's Will Arnett here. Yeah. Right? My buddy Anthony Mackie and I have been working on this for some time now. We're really excited to share with you Twisted Metal, which is streaming only on Peacock starting July 27th. A Twisted Metal című legendás játékból készül ugye most. Igen, sorozat. Sweet Tooth, who I had the pleasure of voicing. Neki az új amerikai kapitány. Twisted Metal, aki nem tudja, az ilyen baszó autóversenyes elmebaj. Dreamt of duplicating oneself in order to multitask? This new hack and slash game with a tactical twist allows you to do just that. Brought to you from France, here's the world premiere reveal trailer of Lisfunga, the time shift warrior, coming later this year to PC. Na, hack and slash. Goddess of time. Receive my light, Lisfunga. Let this power flow through you and fight again alongside your past selves. I'm here again. That's another me. I look good. I rewind. I begin again, but with another me to fight with. Ó, várj már, mi volt ez a... Láttuk már ezt a gameplayt, hogy valamelyik másik gameben volt ez a mechanika. Szerintem volt már másik gameben. Volt már másik gameben, miben volt ez a mechanika? You're not the only one who can be in multiple places. Tudom, te játszottál több ilyen izometrikus hack and slash-sel. Ez kurva kemény, nem ugye? izometrikus gameben volt. Rámész, megtámadod az enemies, utána resetálsz, és ugye már akkor ketten vagytok. Lehet. Nem egy ilyen multiplayer game volt, ami ezzel megjelent. Valamiben volt ez, és az nagyon tetszett. De ez nagyon menő. Very cool independent game. All right, next up is a brand new IP from Ascendant Studios, a single-player, first-person magic shooter called Immortals of Avium. It's fast and fluid. It's an FPS in a fantasy setting, kind of like Doom with magic. It also has a great most hívják ötödjére Doom with Magic-nek. Character Jack, and he joins us now. Hey, Darren. Hey, guys. Hello. Good to have you with us. Ő a főhős. This is such a cool game, super high production value, spectacular gameplay. Tell us about the guy you play. You're the main character, Jack, right? Yes, I'm playing the main character, Jack, as seen behind me. He's a battle mage that controls all three forms of magic, triple threat. He's brash, he's funny, but he gets the job done. Well, the gameplay, as we've seen, is just so fast-paced. There's so much action in it. Az akció részek nagyon jól néztek ki. Nem, az What full can you jó. tell us about the story and sort of how this battle Láttunk már mage gameplayt Jack, ebből, azok jól néztek ki amúgy nagyon. Yeah, he kind of comes from nothing. He's I guess they call him a street rat is what he was. But he, during a time of intense trauma, he summons the power to control magic. Becomes part of the Immortals, which is like the elite Navy SEAL squad of this world called Avium, and they are in the middle of an everwar fighting for the control of magic. Erről a játékról, hogy ez egy full single player experience. Eugene Torres, lots of amazing actors in this incredible, really high production value game. Ezek az EA originálok azért mostanában elég jók lettek. And I know you brought something with you to share today, which is a gameplay sequence, which is one of the Amennyire szívogatták a fogokat itt, hogy a story game halott, azóta csak azt csinálják. Azóta összeszedték magukat. This trailer is going to be showing you the Immortals and myself confronting Sandrak directly, who is the top villain of this game, and trying to end the Everwar. And it's taking place in like one of the most badass levels of a video game I've seen. We're battling on top of a 400-foot mech in the middle of the ocean as it moves around. Look. All right, let's take a look at some brand new gameplay from Immortals of Avium, which comes out this summer for PC, PS5, and Xbox. Thanks, Darren. Thank you. Sandrax literally pushed us to the edge. Az átvezetők is baromi jól néztek ki a tavalyi Fuzból is. And we're still losing.
Elvileg ennek a tetején megy majd a harc a main villain-nel. What's our bearing, sir? North by northeast, 5 knots. We'll catch him, sir. Igen, láttuk többször már, nem csak idén. De a PlayStation eventen is láttuk ezt. Ez Frostbite-on fut? Könnyebbet, nem tudom. Na ez már a sequence. Nagyon gyors, de látod milyen durva az óceán közepén ezen a Mac-en megy a harc. Ez egy ilyen nagyon gyors típusú FPS, nem tudom, nem igazán tudom mihez hasonlítani, csak a Doomhoz. Mások is ahhoz hasonlítják. Annyi, hogy ez egy ilyen fantasy varázsvilág. Nem fegyverek, de igazából minden varázslatnak megvan a fegyver megfelelője. Van, ami inkább shotgun, van, ami inkább, tudod, sniper. A hádot láttuk már, vagy most látjuk először? A hádot most látjuk először, szerintem. Látod, van ilyen beam weapon, mint amilyen a régi arena shooterekben voltak fegyverek, azokat... Ja, ez nekem már most meggyőzőbb, mint az eddigi trélerei a játéknak. Annyi, hogy az nem a Justice most nekünk, hogy ez egy controller gameplay. Ugye a Doom Eternal is láttunk ilyet, aztán utána megmutatták, hogy néz ki PC-n. De most egy fokkal lassabbnak tűnik, mint ahogy gondoltam. Nekem pont ezért tetszik. De ez amúgy PC-n lett felvéve, csak kontrollerre játszanak. Igen, csak kontrollerre játszanak, pontosan ahogy mondod. Hát ott van a gépfegyver feeling, tehát látjátok, hogy minden fegyvernek van egy megfelelő képesség. De nekem pont attól, hogy ez real gameplay, nekem sokkal jobban bejön ez a játék, mint amikor agyatlanul ment a darálás össze-vissza. Értem, persze. És csak meghaltam a particle effektektől. Ja. Szerintem ez is ilyen tactical arena shooter jellegű cucc lesz. Így kicsit több értelmet látok benne. Még mindig félek, hogy a story cringe lesz, de nem is az a lényege ennek. De nézd meg azért milyen nagy terek vannak, látszik, hogy az úgy költöttek rá. Ja, jól néz ki nagyon. Az átvezetők is nagyon kvalitik, nem tudom, érdekes. Nekem csak megtetszett, tudod, így a pacing, meg az érzése. Aztán ki tudja, milyen lesz. Július 20. Igen, nekem most tetszett a legjobban ebbe a vágatlan gameplaybe, ami volt. Biztos, hogy nem azt akarják, hogy megváltsa a világot július 20-án. And tomorrow, Chapter 4 Season 3 Wilds launches. And today, Summer Game Fest is debuting the cinematic trailer to preview the season. The center of the island has collapsed, revealing a vast hidden jungle with ancient secrets to discover. And of course, there's a whole new battle pass lineup. Erre nem gondoltál volna. Legkomolyabb helyszín lesz. Transformers a Fortnite-ban. Kész. Legkomolyabb helyek ott nyílnak meg, nézd. A legkomolyabb Transformers lesz. Legkomolyabb szavanna ott lesz. Semmi se szent, bazd meg! Hát ez nem. Dino. Hát persze. Mindenki Chris Pratt. Mindenki. It's a me. Ott csúszás mechanika. Csak a slide. Ez olyan. És itt lesz a cube, vagy mi? Oh. Hogy érzed magad, Pisti? Beszélj az érzéseidről! Van! Optimus Prime! A mini csak behensúlyba indul.
Pici Optimus Prime. Mini Prime. Mini Prime. A Vicious Prime. Én még mindig azt mondom, szerintem tök jó, hogy ez a game így pörög content update-ekkel. Hát pörögjön, jó van az. Jó sok crossover. Fortnite Wild Tanulhatnának belőle. Well, finally, guys. Hónap. It's time to get to our grand finale. Nézzük. No. And it is a deep honor for me to present this game. What you're about to see is a world premiere trailer that gives us a new look at an expansive world we can't wait to explore again. This game comes from a studio that surprised the world and redefined the RPG genre with iconic characters and rich storytelling. And I want to thank them for this trailer for one of gaming's most anticipated upcoming releases. The rumors were true. We're still here at the Final Fantasy Rebirth. Caused by a massive tornado which Yes! through sectors 0, 1 and 2. Túlkaptam. Amidst the wreckage of the expressway, search and rescue operations are already in progress. Igen! De várható volt. Nem baj, én egyedül is örülök neki. Just look at it all. Összességében én is örülnék neki, csak nagyon másra számítottam. Én is másra számítottam, na. Túl volt hype-olva. Nem, mondjuk mindenhol írkálták, hogy ez a game ott lesz, csak nem tudtuk melyik rendezvény. Ez volt a nagy izé. Was wondering, what's Cloud been doing these past 5 years? Where's he been? And you're asking me this? This is gonna sound crazy, but as far as I know, Cloud was never in Nibelheim 5 years ago. Igen, aki ismeri a sztorit. It is the very essence of our star. The blood coursing through its planetary veins. According to Hojo, they're connected to Sephiroth. Shadows of the Mad, I believe he called them. Sephiroth was in Midgard. We fought him. Whatever happened, he's alive. But why come back now? After 5 years, doing who knows what? Well now, think we woke it up. Angered it, more like. Kornbad! Ott van! Feast your eyes on the Turk's latest and greatest, Elena. She may be new, but she's still a Turk. Elég opennek néznek ki ezek a részek. Eléggé. Wow. Elég opennek. Egyébként elég lineáris volt az első rész. Igen. Én nálad néztem a gameplayt. Keep her away from me! They say she's a monster. That she can peer inside you. We can. Into the very depths of your soul. That she can become those you hate. Those you fear. Those you love. You murdered my dad! You burned my village! You know that I killed her. So, who is she? Dátum. Biztos lesz. Január. Végül is majdnem. 2 lemezen. 2 lemezes PS There you have it. That was Final Fantasy VII Rebirth coming early 2024 to PlayStation 5. Nomura-san, thank you so much. All right, that's going to do it for Summer Game Fest, our live showcase. But that is not the end
of Summer Game Fest. Stay tuned this weekend for updates on many more igen, games. az van itt nyilván, hogy ez egész, ez egy story trailer volt. Na most, aki nem vágja a Final Fantasy 7-nek a sztoriát, annak ez semmit nem mondott, mert a gameplay ugyanaz lesz gyakorlatilag, mint az előzőben. Úgyhogy ez így necces így a végére rakni. The independent game culture with a number of new game reveals over the next hour. We'll see you this summer, later this summer on August 22nd for Gamescom opening night live in Germany, and again in December when we come together here in Los Angeles to celebrate 10 years of the Game Awards. Thanks for watching, everyone. We'll see you soon. See you, Jeff. Cső, Jeff. Jó volt. Hát azért Kojima-számát sajnálom, hogy nem nézett be. Azt én is sajnálom. Hát, ha még valami lesz, Jani, vigyázzál. Nem állítottam, mert nem jutoltam. Nagyon ki még. Még hát, ha beszalad valaki a színpadra. Nyugi. És elmondja, hogy valamelyik elnököt szopjátok le, vagy... Thanks for watching. Yes. Jól van. Hát... Na. Túltette magam ezen a csalódásra itt a végén. Igen, de nyilván ez kicsit nekünk azért... úgy mondta, hogy tehát gyakorlatilag mindenre szállítottam, csak erre nem. Figyelj, de azért nem, mert te nem játszottad a Final Fantasy-t. Biztos azért amúgy. Nagyon sok mindenkinek kiesett ez a game. Igen. De az emberek nagy része nem játszott a Final Fantasy-t. Hát Magyarországon. Tehát azért világszinten ennek nem olyan kicsengése lesz, mint itt most a streamen. Ez nem gond, ez egy sajátosság. Igen. Ez ugyanolyan, mint itthon a Zelda. Ugyanaz, mint a Nintendo, igen. Igen. Milyen volt az érzés így a show-val kapcsolatban? Amúgy epic volt, tehát amúgy is kérdezem. Mindenféle szempontból szerintem odavert a Sony eventet, hogyha úgy élményt nézünk. Vagy nem tudom mennyivel, mert hosszabb volt ez az event, mint hosszabb. A Sony. Hosszabb volt, de szerintem a beszélgetések is jók voltak, a sztár vendégek is, azokon is lehetett röhögni. Én nem tudom, hogy figyelj, tehát a hangulatban a show miatt úgy élvezetes volt, de hogyha csak azt nézem, amit bemutattak, azért van hiányérzet. Én nem érzem olyan sokkal jobbnak, mint a Sony-t. Hogy a bemutatott játékok? Igen, mert én is itt azt mondom, hogy láttam 2-3 jó dolgot, meg volt néhány jó info, de azért itt sem az volt. Erős volt a kezdés. Igen. A Sony-nál nagyobbak voltak az elvárások szerintem mindenkitől. Lehet. Igen. Itt úgy csak vártuk, hogy lesz-e valami nagy durranás. Igen, de figyelj, aki biztosra ment, az járt jól. Én mondom, én nem érzem azt, hogy sokkal jobb lett. Mondom, hangulatában jobb volt. Hangulata jobb volt. Mert ugye nem volt annyira száraz, meg ugye lehetett röhögni, meg itt volt Nick Cage, meg faszom, azok tök jó részek voltak. De hogyha pusztán a játékbemutatókat nézzük, nem tudom, nem éreztem el sokkal erősebbnek ezt. Viszont ami lényeges, hogy ami itt nem volt, ez viszont elég erősen megtolhatja az Xbox eventet, mert nem láttuk a Cyberpunkot, aminek valahol lennie kell, és ugye az Xbox volt a marketing felelőse. Mondta is most a végén Jeff, hogy az jön. Úgyhogy az ott lesz. Kojima is oda lehet, hogy beköszön, hiszen tudjuk, hogy van ott közös projekt. Így van. Úgyhogy próbálom oda tartani ezeket az elmaradt reményeket. Kojimának a horrorjátékából semmit nem láttunk. Igen. Hát figyelj, szerintem a Mortal gameplay eszméletlen jó volt, tehát de az nagyon tagadni, az mocskosul adta egyébként, kurva jól nézett ki úgy, ahogy volt, meg engem annyira fel is pörgetett, meg hát ugye a Fatalitik megint eszméletlen, de kinek mi. Nekem az nagyon-nagyon bejött. Nekem nagyon tetszett az Alan Wake 2. Szerintem az tök jó volt, hogy abban látunk legalább egy pici gameplayt. Szeretem, amikor egy horrorjáték odafigyel a hangokra. Jaj, az abszolút. A lényeg. És itt olyan a hang, már a trailerben is, hogy nagyon durva lesz. Én láttam a Warhammerből, a Space Marine 2-ből gameplayt, meg mindent, nekem az nagyon tetszett. Kaptunk Spider-Man megjelenési dátumot. Ne felejtsük, nagyon jó volt a Lies of P. A Lies of P-ből is. A legelején a Prince of Persia is állat volt szerintem. Meglepő volt, hála Istennek, hogy ez egy saját fullos projekt, nem egy nem egy mobil game. És Pisti, elmondhatjuk azt, hogy 7 évet kellett csak várni, és van Prince of Persia játék, mert 2016-ban voltunk először. Van egy új Prince of Persia játék, és azóta várjuk. A Sonic game is jónak nézett ki. Nyilván ez is rétegjáték, tehát hogy itthon azért a Sonic fanbase sem akkora, pláne a régi side-scrolleres verzióhoz. Nagyon érdekes volt ezen az eseményen az, hogy a hangulat meg a poénkodás csinált egy ilyen finggőzt
és úgy érezted, hogy egy hype jó event volt, ami amúgy az is volt. De mondom, ha tisztán megjelenéseket nézel, nem volt itt olyan sok. Nem az. Mert amúgy egyetértek, hogy a hangulat jobb volt. Meg poén volt, meg volt, lehetett röhögni, volt Witcher trailer, Twisted Metal trailer, ezek a hangulatot fokozták, hozták. Ugye, igen, meg egy kis része ugye a játéknak a PlayStation eventet bővítette ki. Igen. Azt is, meg a sok indie. Nehéz ez. Ugye nagyon sok bejelentésnél azt érzem egyébként, hogy réteg játékok, és aki örülne, figyelj, nézd meg a Banishers, tudod, a Don't Not-tól, pár ember tökre örül neki, de nem tudod rá azt mondani, hogy például a teljes chat tudod hype-ba van tőle, mert nem. Ugyanez a Like a Dragon, egy rohadt nagy bejelentés, az egész Yakuza franchise rohadt nagy, de megint az érzésed, hogyha a chaten 10 embert megkérdeznél, vagy bárkit, akkor abból azt mondod, hogy 5-6, aki így vágja és szereti. Ja. Tehát, hogy nem ezek a nagyon giga bejelentések, hanem így ide-oda egy-két ilyen apróbb fanbase-nek. Egyetértek, de azt el kell ismerni, hogy mondom, a műsort jól csinálták. Szerintem a műsor jó volt. Poén volt, lehetett élvezni, annyi, hogy tényleg, ahogy mondjátok, hogy inkább réteggémek voltak, és az a néhány volt, ami mindenkinek szólt. Figyelj, én megkaptam, amit akartam. Lett MK1 gameplay, geci jó volt. És ott volt a Space Marines is. És ott volt a Space Marine, és így viszonthallásra. Yeah. Igen. Az már csak hab volt a tortán, hogy láttam az LMB-ket is, de egyébként a Final Fantasy 8 Rebirth is kurva jó lesz egyébként. Szerintem ez az Under the Waves, ez a Quantumtól lesz. Szerintem így belesüllyedt ezekbe a közepes trailerekbe, de szerintem rohadt jó lesz. Az is rohadt jó lesz. És igen. Tök jó, hogy lesz hozzá magyar felirat így a Quantum játékoknál, ez azért elég fassza. Abszolút. Ja. Csak megint ugye az volt, hogy megint mindenki Elden Ring DLC-t vár, meg volt a lista, hogy mit akartak, igen. Jó, hát mindig várja az ember. Meg nyilván ez a vége, ez így rosszá ízt adott, én tökre megértem egy csomó embernek. Nem adott rosszá ízt, csak máshogy volt hype-olva. Azért volt máshogy hype-olva, elmondom miért. Mert azt mondta, hogy az árás az egy kurva nagy World Premiere lesz. És amúgy az, csak egy hetet erről olvasok. Igen. Hogy a Sony lesz, vagy hol lesz ez. És amiatt volt, de amúgy meg hype volt. De az is igaz, amit mondtatok, hogy ha még több ilyen nagyon exkluzív cucc lett volna, akkor mi marad az Xbox eventre? Tehát, hogy lehetnének ott most itt ez a kérdés, most már félve kell azért, de szerintem próbáltuk az elején azért így jó kordában tartani magunkat. Igen, azért mondtam, hogy vissza kell fogni. Bár a Microsoft azért nagyon okosan csinálja ezt, tehát tavaly ugye az volt, hogy olyan játékokat mutatnak be, ami biztos, hogy megjelenik abban az évben, most pedig ami nem cinematic trailer. Igen, tehát olyan nagyon nagy hype-ra nem számíthatunk megint csak. Az a baj, hogy a Microsoftnál is, és most nem is csak arról beszélek, hogy összevásárolták az Atya Úristennek a nemi szervét, hanem hogy milyen franchise-ok vannak ott, most csak így Microsoft Bethesda szinten, nekem 4-5 dolgot tudnának mutatni, amit elüvöltenék, de nem fognak egyet sem. Igen, az van, hogy nagyon nehéz ezt megemésztenünk, hogy annyira komplexek és drágák lettek a videójátékok, hogy egyszerűen a játékfejlesztés egyre hosszabb. Azt gondolnánk, hogy a technológia fejlődésével egyre gyorsabb ütemben tudják gyártani a játékokat, de nem, mert maga a gyártás része a játékoknak nem lett gyorsabb, és hozzá kell szokni, hogy ezek a nagy franchise-ok, ezek 6 évig készülnek, és ezért egyszerűen üres járatok vannak, és ezek a menő indik veszik át sokszor a szerepeket az évben, amikre nem számítunk, és erre nem tudsz hype-olódni, mert attól indi, hogy újdonság, független, nem ismered, és ezeket nehéz egy trailer alapján így eladni, hogy ez fasza lesz. És aztán utána jönnek a review-k róla, és akkor hoppá, ki kéne próbálni, mert lehet van, tényleg. Igaz, ez az egyik része szerintem, ami miatt erről van szó. A másik pedig, ami nyilván egy kicsit köcsögebb dolog, de ma már semmi sem maradt titokban. Tehát az is benne van, hogy nem olyan hype az összes esemény, hogy egy hogy rettentő sokáig készülnek az igazán nagy gémek, nem minden nap vannak, meg kilíkel, bazd meg egy évvel hamarabb, és mindenki úgy gyűlít, hogy jó, van, ezt már hallottam. Igen. Ez is benne van szerintem, hogy nincs már meg ez az giga nagy ütés. És pont erre még az is rátesz, hogy kilíkelődik és számítasz rá, és ha nincs, csalódott vagy, miközben senki nem ígérte meg, hogy itt lesz, csak a líkek alapján tudod, várod. Úgy állsz neki, hogy 15 dolgot vársz, mert valami 200 követős oldal megírta, hogy szerintem mi lesz, és ugye a rendezvény meg ugye nem így áll az egész. És ez egyáltalán nem a nézők hibája, hanem egyszerűen ez a fake hype, amit generálnak ugye a social médiában. Ez nem volt meg régen. Most, hogyha visszaemlékszek így 15, 16, 17 az E3-akra,
Ott az meg úgy látunk giga franchise-ok új gémjeit, hogy így eszünkbe se jutott. Faszomban nem hallottunk egy kurva kukkot róla, most már ez nem jön össze, külön nagy accountok vannak, akik direkt erre vannak ráállva. Hát, ezzel foglalkoznak csapatok. Az Insider Gaming, aki kifejezetten a lékekkel foglalkozik, Mr. Hendersonnal, stb. Aminek amúgy persze örülünk, mert menői. Vannak nagyon jó belső információk, meg ipari infók, amik onnan jönnek ki, amik szerintem nagyon érdekesek, de az, hogy kitaposod a belét minden ilyen rendezvénynek, az nem biztos, hogy a legjobb. Hát igen, és mondom, és a lékek felhypolnak mindenre, hogy itt minden lesz, miközben nem amúgy. Tehát, hogy hát nehéz más, nyilván, de én azt gondolom, hogy ez is hozzá fogunk szokni. Igen. Nyilván valamilyen szinten, és majd az igényeink is alkalmazkodnak hozzá. Azért dacára annak, hogy bennem is kicsit az érzés van, hogy mostanában ezek az eventek nem olyan erősek, mint mondjuk 5 évvel ezelőtt voltak, ahogy te is mondtad. Azért, ha megnézzük a játékfelhozatalt, amit kapunk egy évbe, az nem lett rosszabb. Tehát, hogy való igaz, hogy ez a hype vonat, ez az eventekre fölül a hype vonat, ez csökken, de azért minden évben tele vagyunk rohadt jó játékokkal, amiben tudunk beszélgetni az aputestben. Pontosan, várjatok már egy faszfütnyit, egy pillanat, mindjárt. Faszfütnyi. Bocsánat, már nem tudok beszélni, mert összeragadt a szám. Ne, abszolút. Megvárjuk. Most így nagyon gyorsan akartam mondani, csak hogy így az anyádért osztogatod meg, most láttam az eventet, baszod. Imádom az ilyen accountokat, baszki. Hogyha csak azt most megnézette, hogy mi lesz még idén, azért minden hónapra tele vagyunk legalább egy olyan gémmel már nagyon. most. És most az ősz még sűrűbb lett. Amit érdemes lesz játszani. Nagyon kell, én nem is, hogyne, abszolút. Na, az meg nem fogom megtalálni azt a listát, és nem akartam feltétlenül kihagyni. Igen, amikor így végig gondolod azt, hogy idén volt a Hogwarts Legacy is. Igen. Pontosan erről akarok beszélni, igen. Igen, de így nagyon hamar lepörögnek rólunk ezek a dolgok, mert tényleg annyi inger ér minket a hétköznapokban, csak a gaminggel kapcsolatban, és akkor még ki tudja hány hobbid van, filmek, sorozatok, de a médiának már annyi szakágok bombáz folyamatosan, hogy gyakorlatilag egy hét alatt elfelejtett, hogy már idén mennyi jó játék volt, meg mennyi lesz még, és így egyszerűen sokkal nehezebb fölhypolódni. Ugyanaz az inger küszöb, ami a médiában is egyre nehezebb, és már azt kell, hogy 3 üveglapot fejeljen át valaki, hogy odafigyelj a műsorra. Ugyanez érvényes a gamingben is, hogy már attól, hogy látsz egy szép first person FPS játékot, így azt mondod, hogy semmi. Volt már ilyen. Ja, és ez pontosan. így nyilván nehéz. Igen, és igen. azért kevés az olyan zseni, mint a FromSoft, mint Kojima, akiknél így meg tudsz lepődni, hogy na mi ez a game. Hát Kojima próbálja titokban tartani a projektjeit. Amennyire csak tudja. Hát igen, csak az, hogy az nem nehéz alapvetően titokban tartani, amit meg ő sem biztos, hogy megcsináltad, hogy értitek, amiről beszélek. Én csak azt akartam mondani, hogy most arról beszélünk, hogy áll a gamingipar, meg ilyenek. Nézzétek meg csak ezt az évet. Nem azt, ami idén lesz, azt, ami idén volt. Amit Jani is mondott. Csak ha visszafelé, vagy megpróbálsz felfelé menni. Metroid Prime-mel kezdtünk utána, na mindegy, nem tudom sorrendben mondani. Volt Metroid Prime, Jedi Survivor, Like a Dragon Ishin, Octopath Traveler 2, Hogwarts Legacy, Dead Space Remake, Resident Evil 4, Zelda, Diablo 4, Street Fighter 6. Hát kurva élet, tehát új Zelda game, Resident Evil, tehát és ezek csak idén jöttek eddig ki, és nem mondtam a kis gémeket. Pontosan. A játékipar, ahogy mondod, amúgy kecire dübörög. Ezért lehet, hogy jobban működnek azok a dolgok, amiket mostanában a Dead Island 2 tényleg. Dead Island 2, pontosan mondtam, hogy nem fogom tudni felsorolni mert egy gyökér vagyok. És a Gollam. Ja. Nézzétek, én most csak azt mondom nektek, hogy ha a metát nézitek csak. Street Fighter 6 92, Diablo 88, Resident 4 93, Zelda 95, Dead Space 90, Jedi Survivor 85, annak ellenére 87 a Hogwarts Legacy, 94 a Metroid Prime. Tehát kibaszott magas értékelésű játékok jönnek, jó gémek sok. Ez a hype, ez a rendezvény, meg ez nem működik. Aha, azt kell más csinálni, már. amit a Netflix, meg a kisebb stúdiók, meg amit a Mortal csinált. Ki kell baszni Twitterre, hogy tudod, óra, felrobban, holnap jön valami beszartok. Holnap jön egy trailer, és így megkúrja a tested. Ennyi. Ez még hype. Mert nincs idejük kilikkelni, vagy nem tudom. Hát, vagy ahogy a Sony csinálja, hogy srácok, lesz egy stream, megmutatjuk 20 percben ezt az egy játékot, és hozzácsapunk pár indit, de hogy
nem lesz már ez soha, hogy na most itt 3 órában annyi olyan játékot mutatunk nektek, hogy beszartok. Nincs ilyen, mert nehezebb már beszarni eleve, és nem tudsz annyi top game-et csinálni. Egyébként annyira el vannak maguknak, valahogy úgy érzem, hogy ezt a plafont sikerült átrugni, és meghalt a hype. Igen, hát nehezebb már. Igen. Egyszerűen nekünk is mindenkinek, és nem tehet erről senki. De attól még a gémek kurva jók, amúgy a játékosok az szeretik. van, de amúgy tökre az van, hogy hozzászoktunk a jóhoz. Igen. Egyszerűen. Az mi nem, is, a hát nézők is, nehéz azért. mindenki. Nézd meg tavaly mi volt. El vagyunk halmozva tök jó független indie gémekkel, tök jó AAA játékokkal. Persze sok szar is van minden évben, amint fölháborodunk, csalódottak vagyunk, nem éri meg az árát. Nagyon magas az inger küszöb, és nagyon friss a tavalyi év. Nézzétek, tudom, hogy ezzel most így ismételgetem magam, meg olyan vagyok, mint egy papagáj, de bazd meg, az a baj, hogy még de nagyon sokáig fogja a gaming világ érezni az Elden Ringet, meg a God of War Ragnarököt, és azért van az, Igen. hogy jön az új Zelda, és így, tudod meg, pedig ezek geci nagy játékok, és kurva jók, érted? Csak így úgy vannak vele, hogy hol a hype, hát az volt a hype. Igen. Érted meg minden? Tehát elérkeztünk odáig, hogy tavaly a Game Awards-on arról volt szó, hogy a Ragnarök szar volt. Érted? Ugyanolyan volt, mint az előző. Ugyanolyan volt, mint az előző, és az Elden Ring volt a king. Tehát eljutottunk odáig, hogy olyan gémek, amik olyan szinteken mozognak, ahol csak nagyon kevés is, mind. Igen. Meg amúgy nagyon sokat csalódtak is az emberek szerintem az elmúlt években. Jó, hát ez volt is benne volt benne olyan az, is, hogy már persze. meglát valaki egy cinematic trailert, és így... Pontosan, igen. pontosan. Ez is benne van. De nem ez is biztos, alapvetően ez egy jó dolog, hogyha az a emberek, marketing oldalát nézzük, az egy jó dolog, hogy hogy nehezebb a felhasználókat arra rávenni, hogy figyelj, most rendeld elő, beszarsz be, úgy azon olyan lesz ez a game, hanem már kell az embereknek az, hogy review legyen, gameplay, streamert lássanak, hogy ez tényleg fasza. Nézhetjük így is, egy kicsit a pozitívabb oldaláról akarjuk megfogni, hogy nem feltétlenül az van, hogy meghalt a hype, hanem sokkal realistábban állnak az emberek ahhoz, hogy nem minden arany, ami egy cinematic trailerbe fénylik. Ez tök igaz. Szerintem ez mindennek az összessége ez. Hosszú ideig készülnek a videójátékok. Kicsit meghalt a hype. Nagyon sok a leak. Normálisabbak az elvárások. Nem dőlnek be mindennek az emberek. Meg mondom, geci nagy volt a tavalyi év. És abszolút benne van, igen. Akkora gigagémek, mint a Horizon Forbidden West, így eltűntek, bazd meg, mint az orrod széléről a fika. Igen. Pedig bazd meg, viccelsz, a DLC-ről megláttam egy 20 másodperces videószikvensz, mikor ott... Ja, én is olyan boss fight volt benne. Mi a faszom, atya úristen, de én is úgy voltam, hogy majd megnézem, vagy nem tudom. Ez van. Nehéz, ez van. De mondom, nem kell elkeseredni, ez nem rinya, ez tök jó, el vannak kényeztetve a gémerek, szerintem jó a content. Kell erről beszélni. Persze van benne szar is, de mindig mondom, hogy azért király, hogy úgy szocializálódott a gaming világ, hogy itt ez a sok gyökér youtuber, meg gyökér Twitch streamer, és mindig bele tudtok nézni valakinél egy gémben, mielőtt így vakon belekúrtok 80 eurót. Pontosan. De egyébként szerintem fontos, hogy erről beszéljünk, mert ez most nagyon gejlül fog hangzani, de hogy szerintem fontos az, hogy így, mint gamerek, mint közösség, így megmagyarázzuk, hogy miért érezzük azt, amit. Tehát, hogy ezzel így fontos tisztában lenni, mert azt utálom, amikor annyival el van intézve egy YouTube videóba, egy podcastbe, hogy mid, szar, nem jelentettek be semmit. Nem, szerintem tök jó, hogyha ezt így kibeszéljük magunkból, hogy miért érezzük ezt. Mi az oka, hogy azt érezzük, hogy mit volt ez vagy bármelyik E3-as, nem E3-as rendezvény. Szerintem ez tök fontos, hogy ezt így kibeszéljük magunkból, hogy miért érezzük ezt. Igen, és amikor valaki azt írja, igen, értem, hogy amúgy jó, persze bosszantó tud lenni, de amikor valaki azt írja, hogy neki nagyon mit volt ez a rendezvény, valójában meg lehet őt is érteni, mert hogyha ezeket felsorolod, akkor érthető, hogy miért érzi ki. Hogyne, engem csak tudod zavar, hogy könnyű felülni arra a hype vonatra manapság tartalomgyártóknak is, hogy igen. Szar volt, ugye srácok, szar volt, mondjuk együtt, hogy szar volt, minden szar, és ezt én nem szeretem. Érthető érzések, csak magyarázzuk meg, hogy miért, mihez képest, és ezért fontos itt úgymond rinyálni, meg papagájkodni erről, hogy ez legyen kimondva, hogy miért gondoljuk azt, hogy tök logikus, hogy a Final Fantasy-ről is végén miért gondoljuk azt, hogy és tök jogos ezt gondolni, csak ez legyen kimondva, hogy miért. Igen, én egyetértek vele teljesen ebben, hogy így kell hozzáállni a dologhoz, mondom, én megértem, annak örülni kell, mondom, hogy vannak nagyon jó játékok, mindenki megtalálja azt, amit szeret, és mondom, olyan esetekben, mint a Gollam, vagy a Forspoken, vagy bármi, nem kell úgy csinálni, mintha a Csúnya bácsi berántott volna az öltözőbe, azt megbaszta volna a segged. Mert már 10 éve mondjuk, hogy ne rendeljetek elő egyből. Kijön egy játék,
láttad a gameplayt, tetszett, megnézed a hülye youtuber per Twitch streamernél, látod, hogy szar, nem veszed meg, ennyi. Úgyhogy nem kell itt átbaszottnak érezni magad. Persze. Érted? Mert nem erről van szó, senki nem tart pisztot a fejedhez, mert ott a lehetőség. Most már van egy csomó demo, meg minden anyám kínja, hál' Istennek. Nagyon örülök, hogy a Steam Next Fest is amúgy így visszajött a divatba. Az nagyon jó a Steam Next Fest, meg eleve ezek a demók, hogy most is ott van a Lies of P-nek a igen, demóját letöltöd. ott van, nézd meg, jössz itt, hogy ilyen mondjad már, kopi, meg olyan kopi, meg 3 FPS van. Jó van, ott a demo, leszedett, tetszik, nem. És egy ideig tökre eltűnt ez a demózás. Igen, hát most jön vissza, azért mondom. És nagyon hasznos, nagyon fontos dolog. És elvileg rebesgetik azt is, hogy a Final Fantasy 16-nak is várható majd demója, ha minden hát igaz. meg ott a Next Fest, ott millió játéknak van demója. Az meg pláne, hogy az indiknek nagyon sokat segít. Igen, szóval én azt gondolom, hogy alapvetően abból a szempontból jó helyzetben van most jelenleg a gamingipar, hogy meg is halt a hype, hogy azért nagyon sok jó game van, bár azért nagyon drágák a videójátékok, de hál' Istennek van egy csomó eszköz, amivel így fel tudod mérni, hogy most neked mi jön be. Igen. Nem az van, hogy tudod itt a Jolly Jokert húzod a borító alapján, hogy ezen a csöcsös lány van, ez biztos jó. Tehát már nem ezt éljük. Hát nem. Ja, hogy régen a borító alapján igen, választottunk. meg hogy elolvasod a hátulján, hogy miről szól, hanem egyszerűen meg tudod nézni, tartalomgyártóknál van, ahol hamarabb, mint a megjelenés, mikor szerencsénk van, és akkor így tudtok tájékozódni. Pontosan. Ez van. Jól van. De jól hát reméljük, hogy attól függetlenül tetszett nektek a közvetítés. Nagyon köszi, hogy ilyen sokan voltatok. Köszönjük szépen, hogy ilyen sokan itt voltatok velünk. Voltatok, így van. Nem lesz vége ennek az egész sorozatnak, ne felejtsétek el, szombaton fogjuk folytatni egyébként. Ezzel megengedsz még egy percet? Persze, mondja csak. Tehát a következő nagy hype cucc, az vasárnap van. Jó, igen. Az a Microsoft event. Szombaton is fogunk streamelni, az inkább ilyen lesz. Ott még ennél is többet fogunk röhögni Janival. Igen, kell majd. Azok ilyen lightosabb rendezvények. Hogy aki azt nem szereti, ne jöjj. Jó, tehát ott miattunk gyertek, ne a show miatt, okés? Maximum. És akkor majd vasárnap megint nagyon izgulunk. Én még addig most hazahelikopterezek gyorsan holnapra, és szombaton jövök vissza. Igen, úgyhogy ezt kell érteni az egészben, hogy ugye szombaton jó pár ilyen kicsit ilyen indie, meg egyéb dolog lesz. Vasárnap lesz ugye Xbox Starfield. Pontosan. PC Gaming Show, PC Gaming Show, így van. Hétfőn pedig Ubisoft. Cities 2 PC Gaming Show. Igen. Szóval lesz még hype, szerintem látunk még nagy gémeket, de mondom, szombaton kisebb rendezvények lesznek. Igen. Szombatra vásároljatok be ti is, így van. Igen, ez az legyen kimondva, bocsánat, tehát tényleg helikopterrel megyek, nem tudom miért hiszitek, hogy viccelek, nem fogok vezetni nyilván sör után, tehát tényleg az, nem tudom, miért hiszik azt, hogy viccelek? Én nem értem, hogy most mi olyan nehezen elhihető ebbe. Mert a streamben van 2 debreceni gyerek, meg egy budapesti és Miért hiszik azt, hogy a pesti hazudik? Én nem értem. Én nem tudom, hogy te hogy vagy ezzel, de én várom a TikTokra a videót, hogy a legkomolyabb helikopterből. Legkomolyabb repülés. Haza. Nyomjátok ki, amíg nem késő. Köszönjük, srácok. Szombaton találkozunk így 3-an. Holnap reggeli műsor, aztán egész nap Diablo. Így igaz. Mindenkinek jó éjszakát, szevasztok. Most nem lesz outro, mert arra nem volt pénz. Nem, nagyon komoly lett volna az outro. Nagyon komoly lett volna, de szevasztok.